Yeah. So now before we go ahead, this is going to be an interactive session. So you can answer my questions or you can give your feedbacks on the chat also. Úgyhogy a mai alkalmunk ez interaktív lesz, úgyhogy a válaszaitokat nyugodtan beírhatjátok a chatbe, amikor kérdezek valamit. So the first question I would like to ask you is how many of you enjoy the spring? Az első kérdésem az lenne számotokra, hogy hányan szeretitek vagy élvezitek a tavaszt. You can answer as me or én. Írhatjátok, hogy én vagy mi. Or the flower is also nice. Vagy küldhettek virágot is. Us is also good, yes. Mi is, ugyanazt is írhatjátok. And how many of you enjoy but suffer during spring? És hányan élvezitek a tavaszt, de mégis egy kicsit szenvedtek is dolgok miatt tavasszal. It could be because of the allergies or because of the low mood. Ez lehet mondjuk az allergiák miatt, vagy a hangulat, lehet, hogy nem annyira jó. So, thank you, Amika. You already mentioned what is it that makes it difficult for you. For other people, what is it that makes the spring difficult for you? Köszönjük, hogy már a chatben érkezett is erre egy válasz, hogy mi az, ami nehézzé teszi a tavasz számotokra. Hogyha megosztanátok a többiek is a chatben, hogy mi az, ami nehézzé teszi a tavasz számotokra. Like some of you maybe have some allergies or just having lethargy or lack of energy. Valakinek lehet, hogy van valamilyen allergiája, vagy egyszerűen csak energiahiányban szenved, vagy esetleg kicsit letargikusnak érzi magát ebben az időben. So why does this happen? Miért is történik ez? This is because the nature and us, we are connected with each other. Ez azért van, mert a természet és mi is kapcsolódunk egymáshoz. So there is macrocosm and microcosm. So microcosm is us and macrocosm is the universe. Van a makrokozmosz, meg van a mikrokozmosz, ugye a makro az a nagyobb, az egész univerzum, és a mikro az pedig mi vagyunk, a mi szervezetünk, meg a közvetlen környezetünk. So whatever is happening around us in the nature has an impact on us. Hogy bármi is történik a természetben körülöttünk, az hatással van ránk. So during the spring, all the flowers, they start blossoming. Ugye tavasszal az összes virág elkezd kinyílni. And then there is more sunlight. Több a napsütés. The day starts becoming longer. A napok egyre hosszabbá válnak. The birds start chirping. A madarak elkezdenek csicseregni. So the whole nature starts waking up. Tehát az egész természet elkezd felébredni. And how do you feel as soon as you wake up in the morning? You feel a bit low and slow. És amikor reggel felébredsz, akkor kicsit alacsony a hangulatod, vagy alacsony az energiaszinted, kicsit lassú vagy. So the same happens with us also. Úgyhogy ugyanez történik bennünk is, velünk is. The nature is slowly waking up and then that has an impact on us. So therefore we also start getting influenced by that kind of energy. Ugye mivel a természetben is lassan történik ez az ébredezés, ahogy felébred a természet, ugyanez hatást gyakorol ránk is, ugyanez a fajta energia. Now, according to Ájurvéda, there are 3 bioenergies which control all the functions of our body. Az Ájurvéda szerint 3 energia van, ami a testünk minden funkcióját irányítja. They are called as Vata, Pitta and Kapha. Ezeket úgy nevezzük, hogy Vata, Pitta és Kapha. So, in short, in general, Vata is responsible for all the movements in the body. Röviden mondhatjuk azt, hogy a Vata az felelős az összes mozgásért a testünkben. Pitta is responsible for all the transformation and digestion in the body. A Pitta az felel az összes átalakító folyamatért a testünkben, illetve az emésztésért is. And Kapha is responsible to give you structure and strength to the body. És a Kapha az pedig vázat, struktúrát és erőt ad a testünknek. Now, based on the seasonal cycles, these doshas, they dominate and then they come down.
another season, another dosha gets dominant, and then it comes down. Ugye az évszakok változásával ezek a dósák, ezek az energiák is változnak. Egyszer az egyik dominál jobban, utána az lecsökken, és utána a másik dominál jobban. So in the spring, what happens is the kapha which gets accumulated during the winter cold season, it starts getting melted. Úgyhogy az történik ilyenkor, hogy az a kapha energia, ami elkezdett felgyülemleni a tél folyamán, a hideg folyamán, az elkezd megolvadni a tavasz folyamán. And whenever something gets melted, then it increases in the volume. So the kapha starts getting activated in the body, and that gives us some symptoms. We will see what. Úgyhogy ilyenkor, amikor valami elkezd megolvadni, ugye akkor annak megnő a térfogata, egyre nagyobbá válik, és akkor ezáltal bizonyos dolgokat okoz, tüneteket okoz, amit mindjárt megnézünk, hogy mit is okoz. The most important thing that happens is that our digestive fire, the digestive capacity, it becomes slow because of kapha. Az első és legfontosabb az, hogy az emésztő tűz, az emésztési kapacitásunk, az a kapha miatt lecsökken. So this causes slow and disturbed digestion. Úgyhogy ez azt okozza, hogy lassúvá válik az emésztésünk, és akár meg is zavarja az emésztést. Then you may experience respiratory symptoms like allergies. That also is because of the kapha. Aztán légzőszervi kihívások is kialakulhatnak, ez is a kapha miatt van. Then there is production or accumulation of what we call as ama in Ayurveda. És aztán van egyfajta felhalmozódás is az amából, ez egy ájurvédikus kifejezés. So in short, ama is something which is undigested or improperly digested things in your body. Röviden összefoglalva, az áma az ájurvéda szerint az olyan anyagoknak az összessége, amik nem megfelelően emésztődtek meg bennünk, vagy nem emésztődtek meg. And these are like the weeds which grow in the lawn. It is like that. Úgy, mint ahogy a fű között is kinő a gaz, ez is olyan. If you don't pay attention to that, then it can take over the whole lawn. Ugye, ha nem figyelünk rá oda, akkor akár ellepi az egész gyepet is, és már csak gaz van. So when there is ama in the body, it can give you possibilities to get so many different health problems. Úgyhogy olyankor, amikor áma felhalmozódás van a testünkben, akkor az különböző betegségekhez vezethet. Now kapha makes you slow because kapha itself is slow. A kapha az igazából lassúvá tesz minket, mert maga a kapha, az is, ez az energia, ez is nagyon lassú. So it is the kapha which brings down your energy. Úgyhogy ez a kapha, ez az, ami az energiánkat is alacsonyra viszi. It makes you feel lethargic. Letargikussá tesz minket. It can even make you feel miserable. Akár nyomorúságosnak is érezhetjük magunkat miatta. And even irritable. És könnyen irritáltá válunk, zaklatottá. Now these things that I told you about, especially about the moods, this was found out even with the researchers. És ezek, amikről ugye beszéltünk, főleg a hangulattal kapcsolatban, ezeket a változásokat igazából a kutatások is bebizonyították. So some scientists, they made surveys to find out how the spring allergies or spring changes affect people in different ways, and these are the major things they have come up with. Ugye ilyen fajta kérdőíves kutatásokat is végeztek már kutatók, hogy megkérdezték az embereket, hogy a tavaszi allergiáktól hogyan érzik magukat, és ezek, amiket említettünk, ezek jöttek ki valójában. Along with all these things, if you already have a bit stressful life, then it can even lead to anxiety or even depression. És ha ezekkel együtt még a stresszes az életed is, akkor könnyen szorongáshoz, depresszióhoz vezethet. Now all these things, they bring down the quality of life of a person. Ugye mindezek az életminőségét az embernek lecsökkentik. Imagine you are not able to smell properly, you are not able to speak properly, you are not able to breathe properly. Definitely it's going to impact the quality of life.
Ugye, ha elképzeljük, hogy nem, vagy valaki ezen keresztül megy, hogy nem tud megfelelően szagolni, levegőt venni, beszélni, ízlelni, akkor ezek tényleg az életminőségét rontják. It even disturbs the sleep. És még az alvást is megzavarja. And as a result of that, then there is sleepiness during daytime. És ennek eredményeként az álmosság napközben jelentkezik. Now, if you see all these things from modern medicine point of view, then they put all the blame on histamines and other inflammatory mediators or factors. Hogyha megnézzük a modern orvoslás szemszögét, akkor ők általában a hisztamint, vagy a különböző ilyen gyulladásokat okozó mediáló tényezőket okolják. And then the treatment is bringing down the histamine with some medication or bringing down the inflammation. És akkor a gyógymód az úgy történik a modern orvoslásban, hogy ugye a hisztamint lecsökkentik, antihisztamint adnak, vagy a gyulladásokat próbálják csökkenteni. But do you think this is a solution for the problem? De gondolod, hogy ez egy megoldás a problémára? Not really. Nem igazán. So we have to make sure that we find the root cause of the problem and then work on it. Biztosra kell menni, hogy megtaláljuk a problémának a gyökérokát, és akkor azon dolgozhatunk. So one root cause is the natural change which is happening in the season. Az egyik ilyen gyökérok a dolgoknak az a változás az évszakban, az évszakváltás. So every single person gets affected by this seasonal change. Úgyhogy az évszakváltozás az igazából minden egyes emberre hat. But not everyone suffers from these symptoms. De ugye nem mindenki szenved ezektől a tünetektől. Why do you think it is like that? Miért lehet ez így vajon? Mit gondoltok? Because we all are different. Azért, mert mindannyian különbözünk. And our needs are different. És a szükségleteink azok is különböznek. So in Ayurveda we have this beautiful concept of Prakriti. Az Ájurvédában van egy csodálatos elképzelés, amit úgy nevezünk, hogy Prakriti. So Prakriti is your individual body type or personality. A Prakriti az a te személyes testtípusod vagy személyiséged. It's very unique to yourself. És ez nagyon egyedi számodra. So some of you, because of your Prakriti, get the tendency to react to this season in the form of allergies. Úgyhogy néhányotok a személyes egyedi testtípusotok, prakrititek miatt hajlamosak vagytok arra, hogy allergia alakuljon ki nálatok az évszakváltozás miatt. Some of you even may not have the Prakriti which can influence you in negative way, but still at certain age then you start suffering with these symptoms. Az is lehet, hogy néhányotoknál van egyfajta testtípus, ami valójában nem hajlamosít arra, hogy kialakuljon mondjuk allergia nálatok, de mégis egy idő után, vagy egy életkor után elkezditek azt tapasztalni, hogy ezek kialakultak, vagy kialakulnak. So what is it that changed? Before you were not suffering, you didn't have any symptoms, and now you started having symptoms? Hogy mi az, ami változott, vajon mi lehet az, hogy mi az oka annak, hogy eddig nem voltak ilyen tüneteid, és mostantól meg vannak. It is the imbalance of the energies Vata, Pitta or Kapha. Ez az egyensúlytalanságok miatt alakul ki, a Vata, Pitta és Kapha energiában létrejövő egyensúlytalanság miatt. And therefore, in Ayurveda, we say that an individualized approach for diet and lifestyle is very important. Éppen ezért az Ájurvédában azt mondjuk, hogy egy személyre szabott megközelítés az életmódban és az étrendben, az nagyon-nagyon fontos. That's why I told you that your needs are different. Ugye ezért is mondtam, hogy a szükségleteitek azok különböznek. So this individualized approach, I can help you through an individual consultation. És ezzel a személyre szabott nézőponttal tudlak segíteni például az egyéni konzultációk alkalmával. There I can explain what is your personality, how it is impacting you positively and negatively. Ott el tudom mondani azt, hogy mi a te testtípusod, és ez hogyan
gyakorol rád hatást pozitívan, vagy akár negatívan. What are your imbalances and how it is affecting you? Hogy mik az egyensúlytalanságok, és hogy ezek hogyan hatnak rád. And how to bring yourself back to balance. És hogy hogyan tudod magadat visszahozni az egyensúlyba. But right now, I'm going to give you some simple general tips. De most fogok általános javaslatokat, tippeket is adni nektek. Because all the changes that are happening in our body, Ayurveda tells us that we have to undergo some detox or cleansing. Az Ájurvéda szerint bármilyen változások is vannak a testünkben, szükség van arra, hogy egy tisztító kúrán, méregtelenítésen keresztül menjünk. So they specify that we undergo panchakarma. Úgyhogy az Ájurvéda azt mondja, hogy vegyünk részt a panchakarma kezeléseken. So I will explain a little about panchakarma. Egy kicsit elmondok nektek a panchakarmáról. So panchakarma literally means 5 cleansing processes. Panchakarma szó szerint azt jelenti, hogy 5 féle tisztító folyamat. And each therapy among those have a specific aim and specific result. És minden egyes terápiának, ilyen kezelésnek megvan a saját maga célja és az eredménye. So these are really serious detoxifications which have to be done under guidance of a qualified, properly educated Ayurveda doctor. Hogy ezek azért komoly méregtelenítési folyamatok, úgyhogy nagyon fontos az, hogy ilyen kezelésen csak úgy vegyünk részt, hogyha egy képzett ájurvédikus orvos az, aki ezt felügyeli. So in India, it is very easy to find panchakarma centers. Indiában könnyű ilyenfajta panchakarma központokat találni. Here in Europe, it's not really easy to find the real authentic panchakarma treatment centers. Európában nem annyira könnyű az, hogy valóban hiteles ilyen kezelőközpontokat találjunk. Sometimes just the different types of massages are said that they are the panchakarma treatments, but in reality it is not. Néha a különböző masszázsokra is azt mondják, hogy ez egy panchakarma, de valójában ez nem így van. So you can choose for panchakarma. I can recommend you 2 centers. One is in Germany and one is in Poland. Én ilyen panchakarma kezelésre nektek 2 helyszínt tudok ajánlani itt Európában. Az egyik az Németországban van, a másik Lengyelországban. But that again you can ask me later on. De erről később kérdezhettek, ha valakit ez külön érdekel. Now if you cannot find a panchakarma center or place for yourself, then what to do? De hogyha nem tudsz ilyen helyre elmenni, vagy nem találsz ilyen panchakarma helyet a közeledben, akkor mit tudsz tenni? We can still detoxify our body. Akkor is tudjunk méregteleníteni a testünket. So first of all, we have to focus on our diet in order to make sure that we are not creating imbalances or toxins. Először is oda kell figyelnünk az étrendünkre, hogy elkerüljük azt, hogy különböző méreganyagokat termeljünk a testünkben. So the first rule is that you have to eat the fruits and vegetables which are seasonal and local. Ugye az első szabály az az, hogy helyi és évszaknak megfelelő zöldségeket és gyümölcsöket fogyasz. Another thing is I say that you have to respect your appetite. Még egy dolog, amit szoktam mondani, az az, hogy tarts tiszteletben az éhségedet. So that means if you are hungry, you should eat. If you are not hungry, you should not force yourself to eat. Ez azt jelenti, hogy ha éhes vagy, akkor egyél, hogyha viszont nem vagy éhes, akkor ne erőltesd azt, hogy egyél. So we saw what you can include in your diet. We have to focus more on what we should avoid in the food. Arra még inkább kell fókuszálnunk, hogy mi az, amit szükséges elkerülnünk az étkezésben. So all the milk and milk products, they increase kapha. So we want to avoid them in order to make sure that the kapha is balanced. Az összes tejtermék, a tejtermékek, ezek mind növelik a kapha energiát, úgyhogy ilyenkor tavasszal ezeket elkerüljük, vagy minimalizáljuk, hogy ne menjen a kapha túl magasra.
Any deep fried and fatty food is not good for you. A bőolajban sült, vagy nagyon zsíros, olajos ételek, ezek nem tesznek jót neked. It's better to avoid cold food and cold drinks also. És ilyenkor az is jobb, hogyha elkerüljük a hideg ételeket, illetve a hideg italokat. Refined sugars and carbohydrates, A feldolgozott, finomított cukor, illetve szénhidrátok, too much of processed food, a túl feldolgozott ételek, any food which is like too much of salty, sour, like pickles, és a túl sok sós, illetve ilyen savanyú ételeket, mint mondjuk az ilyen savanyúságok, ezeket is ilyenkor kerülnünk kell. then if you're already allergic to certain food like gluten or soy, then you have to avoid those things. És természetesen, hogyha valami speciális ételekre, alapanyagokra te allergiás vagy, mondjuk a gluténra vagy szójára, akkor ezeket mindenképpen kerüld el ilyenkor még jobban. Now, being one of the oldest health sciences, Ayurveda already explained about these things that we should avoid this. Az Ájurvéda ugye az egyik legősibb orvostudomány, és már akkor ezekről írásokat készítettek, hogy ezeket el kell kerülnünk. And if you look at the modern perspective, many of these food items, they can trigger inflammation or irritation. És ha megnézzük a modern nézőpontot ebben, akkor amikről beszéltünk, ezek olyan ételek, olyan alapanyagok, amik a gyulladásokat tudják növelni bennünk, illetve a méreganyagokat. And in my practice here, when I was traveling, I met so many clients who said that when they started avoiding certain food, their allergies went very much low or down. És amikor itt Európában utaztam az elmúlt néhány évben, akkor voltak klienseim, akik beszámoltak arról, hogy amikor bizonyos ételeket elkerültek, akkor az allergiájuk nagyon nagy mértékben lecsökkent. Some more things you have to avoid is animal protein. Még egy dolog, amit el kell kerülnötök, az állati fehérje. Because animal protein is foreign to our body, and then anything which is foreign to body, then it can create that allergic reaction. Az állati fehérje, protein, az idegen a testünknek, az emberi testnek, úgyhogy mivel bármi olyan anyag, ami idegen az emberi test számára, azok ilyen kiváltó tényezői lehetnek a gyulladásoknak, vagy az allergiás reakcióknak. The alcohol definitely doesn't help with allergies. Az alkohol természetesen nem segít az allergiákon. And any food additives like MSG. És a különböző ilyen ételadalékanyagok, mint például ez az MSG vagy MSG. So this is just a list of few things which are regularly used in our daily life, but you should also identify if you are allergic to any certain things. Hogy ezek olyan gyakori dolgok, amiket akár sokan fogyasztanak is, úgyhogy ezeket kerüljük el, és emellett még azt is nézzük meg, hogy mik azok, amikre mi személyesen lehet, hogy allergiásak vagyunk. Now, apart from the seasonal fruits and vegetables, what else you can add? You have to add some spices to your diet. A helyi és a szezonális zöldségek és gyümölcsök mellett mi az, amit még belefoglalhatunk az étrendünkbe? Ezek a bizonyos fűszerek. So you can use turmeric, ginger, garlic. Például a kurkuma, a gyömbér, a fokhagyma. Or if you want to use the local herbs, then you can use kakukfű. You can also use bajalikum. Vagy ha helyi fűszernövényeket szeretnénk használni, akkor például a kakukfű, a bazsalikom, ezek kifejezetten jók. Then you have to include healthy fats like chia seeds or flax seeds. És egészséges zsírokat is bele kell foglalnunk az étrendünkben, mint például chia mag, lemmag. It's better to choose whole grains. És jobb, hogyha teljes értékű, teljes kiörlésű gabonákat választunk. Nuts are a very good source of
natural or healthy fat, but you have to make sure that you are soaking them at least for 5 to 6 hours before you eat them. Különböző magok és diófélék, ezek nagyon jó forrásai ezeknek az egészséges zsíroknak, de figyeljetek oda arra, hogy fogyasztás előtt legalább 5-6 órára beáztatjátok őket. And then you can use some herbal teas. És aztán gyógyteákat is fogyaszthattok. So this is more or less about the food. Úgyhogy ez nagyjából az étkezéssel kapcsolatban. When it comes to the lifestyle, then there are certain things you have to avoid and certain things you have to include. Aztán, ha az életmódot nézzük, akkor itt is vannak olyan dolgok, amiket el kell kerülnünk, illetve amiket bele kell foglalnunk. So Ayurveda says that too much of exposure to wind has to be avoided. Az Ájurvéda azt mondja, hogy ilyenkor azt kerüljük el, hogy túl sokat vagyunk a szélben. If there is dust, you better avoid that. Hogyha por van, akkor azt is jobb elkerülni. And many a times it is a habit that I have observed that when the season changes, people, they become very happy and they drop their winter clothes and they start wearing their spring clothes. És ezt megfigyeltem, hogy ez egyfajta szokás a nagy többségnél, hogy amikor elkezd változni az időjárás, akkor olyankor az emberek szépen leteszik az összes téli ruhájukat, és akkor előveszik és elkezdik viselni a tavaszi ruháikat. And even though the temperature drops after few days, they are reluctant to go back to their some winter clothes. És hiába mondjuk néhány nap után megint lecsökken a hőmérséklet, akkor is ellenállnak annak, hogy újra meleg ruhát vegyenek fel, és visszatérjenek a téli ruhákhoz. So just by you thinking in your mind that it is spring outside, it's not going to be spring. Úgyhogy csak azzal, hogy azt gondolod, hogy tavasz van kint, attól még nem lesz valójában tavasz. You have to protect yourself from any cold exposure. Óvnod kell magad mindenféle kitételtől a hidegnek. So cover your head properly, cover your neck properly. Úgyhogy rendesen védd a fejedet, a nyakadat, takard be. Another thing which can impact your immunity is irregular sleep habits. Még egy dolog, ami az immunrendszeredet befolyásolhatja, az a rendszertelen alvási szokások. One more, we think it is a healthy habit, but it can create problem, is drinking too much of water. Még egy dolog, amiről sokszor azt gondoljuk, hogy egészséges, de egyensúlytalansághoz vezethet, az az, hogy túl sok vizet iszunk. Like some people, they read some articles or they watch some videos of some experts, and then they say that it's very good to drink a lot of water. Yes, good amount of water is necessary, but if you drink it too much, it increases your kapha, and that is how it can cause allergies to you. Szóval, hogy vannak sokan, akik meghallgatnak bizonyos szakértőket vagy videókat, vagy valahol olvassák, hogy nagyon-nagyon sok vizet kell fogyasztani egy nap. Természetesen az, hogy megfelelő mennyiséget ígyunk, az szükséges, és az jó. De hogyha valaki túlzottan sok vizet iszik egy nap, akkor az is ahhoz vezet, hogy megnövekszik a kapha energia benne, és ez is allergiához hozzájárulhat. So what we think is healthy may not be in reality healthy for us. Úgyhogy amiről azt gondoljuk, hogy egészséges, az a valóságban nem biztos, hogy számunkra egészséges. So it's always good to have like consult an Ayurveda doctor to check whether you are the habits that you are following are healthy for you or not. Ugye az mindig jó, hogyha egy ájurvédikus orvos segítségét tudjuk ebben kérni, hogy megnézze azt, hogy azok a dolgok, amiket követünk, azok valójában tényleg jók nekünk, vagy nem annyira jók. Another contributing factor for allergies could be holding the natural urges. Az allergiákhoz hozzájáruló tényező lehet még az, hogy visszatartjuk a természetes késztetéseinket, vagy szükségleteinket. Especially the urge to urinate or urge to sneeze. Például az, hogy visszatartjuk a vizelési ingert, vagy nem engedjük azt, hogy hapcizzunk, visszatartjuk a hapcizást. Or even an urge to cry. Vagy akár az is, hogy
visszatartjuk a sírásnak a késztetését. All these things, they are either directly or indirectly contributing for bringing down your immunity. Ezek mind-mind vagy közvetlenül, vagy közvetetten, de hozzájárulnak ahhoz, hogy az immunrendszered legyengül. And one more factor which directly impacts our immunity is too much of sexual activity. És még egy dolog, ami nagyon hozzájárul ahhoz, hogy az immunrendszerünk legyengül, az a túlzott szexuális aktivitás. Then what you have to include in your lifestyle? És mi az, amit bele kell foglalni az életmódunkba? So the first important thing which is explained in Ayurveda is Vamana, which is one of the Panchakarmas. Az egyik legfontosabb, amiről az Ájurvéda beszél, az a Vamana, ami az egyike a Panchakarma kezeléseknek. So I will tell you in short what happens in Vamana or what is done. Úgyhogy röviden elmondom nektek azt, hogy mi is történik a Vamana kezelés során. So when the kapha becomes too much in the body, it wants to go out and then the body wants to throw it out. Úgyhogy az történik, hogy amikor ez a kapha energia túlzottan felhalmozódik a testünkben, akkor olyankor a testünk ezt ki akarja valahogy dobni magából. And with Ayurvedic treatments, we just support it. És igazából az ájurvédikus kezelések segítségével csak támogatjuk ezt a folyamatot. Then in this, then we make you drink some medicated ghee. Úgyhogy ebben a folyamatban ilyenkor a kliensek isznak bizonyos gyógynövényes ghee-t, ilyen tisztított vajat. Then some massages are done for your whole body. Aztán vannak különböző masszázsok a teljes testre. And then throughout these days, then you are given a special diet. És ezeken a napokon speciális étrendet kapunk. So the whole body is prepared for expulsion or removal of kapha. Úgyhogy ilyenkor az egész testet felkészítik arra, hogy ezt a kaphát ki tudja magából üríteni. And then on the last day you are given specific combination of some herbs which help you to induce vomiting, and through that then the excessive kapha which is causing you problems, it goes out. És akkor az utolsó napon a kezelés folyamán megint csak kapunk valamilyen gyógynövényes ghee-t, ami után hányás formájában a felesleges kapha az kiürül a szervezetünkből. So when that happens, then body feels very light, the body feels very refreshed. És amikor ez megtörténik, olyankor a testünk nagyon megkönnyebbül, nagyon könnyűnek érezzük magunkat, és teljesen felfrissültek. So this is again a serious type of treatment which has to be done under guidance of educated or qualified Ayurveda doctor. Úgyhogy ez megint csak egyike azoknak a kezeléseknek, amik komoly tudást igényelnek, és éppen ezért nagyon szükségszerű az, hogy ezt egy képzett és tényleg nagyon nagy tudású ájurvédikus orvos felügyelete mellett végezzük ezt. But if you are a yoga practitioner and you know this dhauti, which is a yogic cleansing technique, then you can do it for yourself. De hogyha rendszeres jogázó vagy, és ismered esetleg ezt a gyakorlatot, amit úgy hívnak, hogy dhauti, akkor magadnak is ezt otthon elvégezheted. So dhauti is milder version of vamana. A dhauti az igazából ennek a vamanának egy sokkal enyhébb változata. There is another cleansing procedure which is one of the panchakarmas. It is nasya. Aztán van még egy olyan ilyen kezelés, ami ugyanúgy a panchakarma része, ezt úgy nevezik, hogy nasya. So nasya is the treatment which is done through the nostrils. A nasya az egy olyan kezelés, amit az orrlyukakon keresztül végeznek. So some herbal oils they are put in your nostrils, and then the toxins they go out through the nose. Egy bizonyos ilyen gyógynövényes olajokkal kezelik az orrunkat, vagy cseppentenek bele, és akkor onnan távozik, aminek távozni kell. So this nasya you can do with simple sesame oil by putting 3-4 sesame oil drops in each nostril.
Úgyhogy ezt a naszja kezelést, ezt magadnak is elvégezheted otthon. Például úgy, hogy néhány csepp szezálmolajat cseppentesz mindkét orjukatba. Or you can also, if you want to use Ayurvedic herbs, then you can use, we call it as Anu Taila, ANU Taila. Vagy hogyha ájurvédikus ilyen olajat szeretnél használni az orrodba, akkor használhatod ezt az olajat, aminek az a neve, hogy Anu Taila. Anu Taila. So that also you can use 3-4 drops in each nostril, and then in the morning, if you use it, it is much better. Akár ebből is lehet 3-4 cseppet mindkét orjukba cseppenteni, és a lehetőleg reggel ébredés után, vagy a reggeli órákban, még reggeli előtt használjuk. Other than this, you have to give more importance to exercises. És ilyenkor előnyben kell részesítenünk a testmozgást. So you can do some more dynamic exercises now. Ilyenkor az jó, hogyha dinamikusabb testmozgást tudsz végezni. Or if you are doing yoga, then you can use sun salutations in a bit faster rhythm. Vagy akkor, hogyha jogázol, akkor a napüdvözlet gyakorlatsort végezheted egy kicsit gyorsabb ritmusban. And if you cannot do sun salutations, then you can just do simple positions like child pose. És ha a napüdvözletre mondjuk nem vagy képes, vagy nem tudod megcsinálni, akkor egyszerűbb pózokat is végezhetsz, mint mondjuk a kisgyermekpóz. Or standing forward bend. Vagy az állva előrehajló póz. Or the chair pose. Vagy akár a szék. So these are some asanas that you can include in your practice. Ezek olyan ászanák, amiket a gyakorlataidba belefoglalhatsz. And then there are some pranayamas or breathing techniques which are very beneficial. És aztán van néhány pranayama, vagy légző gyakorlat is, amik nagyon-nagyon hasznosak. Because allergies, they are mainly affecting our respiratory system. So pranayama helps you to keep it clean. Mivel ugye az allergiák azok főleg a légzőrendszerünket befolyásolják, így a pranayamák, a légző gyakorlatok segítenek abban, hogy kitisztítsuk és tisztán tartsuk az egész légzőrendszer. So among the many pranayamas, I would suggest you 3 of them. A nagyon sokféle légző gyakorlat közül én 3 fogok nektek javasolni. One is Kapalabhati. Az első az a Kapalabhati, where you use your abdomen to breathe in a special rhythmic way. Ez az, amikor a hasi légzést végzünk egy bizonyos ritmusban. Second is called as Bhastrika. A másodiknak az a neve, hogy Bhastrika. Now, unfortunately, we don't have enough time to explain these to you. But if you are interested, then you can write to us and then we can explain it later. Hogy most ezeket nem tudjuk mindet részletesen elmagyarázni, csak a neveket említjük, de hogyha érdekel titeket, akkor szívesen küldünk róla több információt, illetve el is magyarázzuk. And then the third pranayama is Sudarshan Kriya. És a harmadik pranayama, amit javaslok, az pedig a Sudarshan Kriya. So Sudarshan Kriya already includes 3 different pranayamas in itself. És a Sudarshan Kriya részeként már 3 különböző légző gyakorlatot is megtanulsz. The Sudarshan Kriya, when you practice, it boosts your immunity also. Amikor a Sudarshan Kriyát gyakorlod, akkor az nagyon segít abban, hogy az immunrendszered erősödjön. My own father, he had allergies, and then he had asthma also. And since he has started practicing Sudarshan Kriya regularly, he almost got rid of those allergies. A saját édesapám is, ő allergiás, meg asztmás volt, és amióta gyakorolja a Sudarshan Kriyát, azóta ezekből ki tudott gyógyulni. And one more Ayurvedic technique that will be beneficial for you is oil pulling. És még egy hasznos ájurvédikus ilyen gyakorlat, amit alkalmazhatok, ez az olajos öblögetés. So what you do is you take 1 tablespoon of oil in your mouth, and then you close your mouth and rinse it with that oil for 4 to 5 minutes. Hogy ilyenkor azt csinálhatjátok, hogy mondjuk egy evőkanálnyi olajat bevesztek a szátokba, és 3, 4 vagy 5 percig ezzel öblögettek.
and then afterwards you can spit it out. És utána ki lehet köpni. So this will also help you to get rid of this excessive kapha and feel fresh. Hogy ez is segíteni fog abban, hogy ez a felgyülemlett kapha, ami bennetek van, ez szépen kiürüljön, és ezáltal frissebbnek érzitek magatokat. Now let's come to the detox part. Na most jöjjünk arra a részre, ami a méregtelenítésről szól. All this diet and lifestyle we saw that also has detoxifying impact, but sometimes it's important that you do a proper detoxification for yourself. Ugye ez az étrend, életmód javaslatok, amiket néztünk, ezek is hozzájárulnak a méregtelenítési folyamathoz, de néha arra is szükségünk van, hogy saját magunknak végezzünk egyfajta ilyen kisebb méregtelenítést. Now again, it depends on your body type. Ez most megint attól függ, hogy milyen a testtípusod. But still, I will give you a general detox method or recipe which you can try for yourself. De mégis adok nektek egy általános olyan méregtelenítő gyakorlatot, egy receptet, amit kipróbálhattok magatoknak. So you can do this for 1 day, 2 days, or 3 days maximum. Úgyhogy ezt végezhetitek 1 napig, 2 napig, vagy maximum 3 napig. So what you do is you start your day with chalantya. Úgyhogy amit csinálhatsz, az az, hogy a napodat egy bögre csalántával kezded. And then you skip your breakfast, and during that time you drink plenty of water. Utána kihagyod a reggelit, és ebben az időben elegendő vizet iszol. Now I contradicted my own sentence. Most ellentmondtam saját magamnak. A few minutes ago I said that drinking too much water is not good for you. Ugye mondtam, hogy ha túl sok vizet iszol, az nem tesz jót. And now I'm saying that you drink a lot of water during these few hours in the morning. De most meg azt mondom, hogy igyál jó sok vizet ebben a néhány órában reggel. Now this is part of detoxification. That's why you are allowed to drink warm water in the morning. Ez a méregtelenítésnek a része, úgyhogy éppen ezért engedélyezve van az, hogy ezekben a reggeli órákban meleg langyos vizet igyál. You remember, we already saw that during this season it is not allowed or it is not good to drink or eat anything which is cold. Ugye emlékeztek, megnéztük azt, hogy ebben az időszakban nem jó az, hogyha hideget iszunk, vagy hideget eszünk. Then for lunch, you can eat some simple light khichdi, which you can make with using some spices like ginger, cumin, ghee and turmeric. Úgyhogy ebédre egy egyszerű ilyen kicsirit ehettek, ami rizs és mungóbab keveréke, és ehhez használhattok különböző fűszereket, mint mondjuk a gyömbér, a római kömény és a kurkuma. In the evening, then you can make a tea for yourself, which is combination of 3 spices. És este csinálhatsz magadnak egy teát, ami 3 féle gyógynövény kombinációja. So one is cumin. Az első az a római kömény. If you prefer, then you can use the Hungarian cumin also. Hogyha inkább jobban szereted, akkor ezt a magyar fűszerköményt is használhatod. That you take 1 part, so around half a teaspoon. Ebből egy rész, mondjuk egy fél teáskanálnyi. Then half a teaspoon of fennel, which is, Aztán egy fél teáskanál édeskömény. And then half teaspoon of coriander seeds. És fél teáskanál koriander mag. Then you add this to 1 cup of boiling water. Ezt add hozzá egy bögrényi forrásban levő vízhez. And then you cover the top of the glass or the cup. És amikor így beleöntötted egy bögrébe, akkor takard le, vagy fedd le a bögre tetejét. And after 5 to 6 minutes, you open it. When it becomes drinkable, then you drink it. Aztán 5-6 perc múlva leveheted a fedőt, és utána, amikor iható hőmérsékletű lesz, akkor megihatod. And for dinner, you can make simple soup from moong or red lentils. Aztán vacsorára készíthetsz magadnak valami nagyon könnyű, egyszerű levest, például mungóbabból, vagy vörös lencséből. And then sleep early on that night. És aztán aznap este aludj időben.
So this is just about the food, but you can include some simple yoga asanas or some pranayamas also, which we explained earlier. Úgyhogy ez most csak az étkezéssel kapcsolatban volt, de amikről beszéltünk, az egyszerű joga pózok, jogászanák, illetve különböző pránajámák, légzőgyakorlatok, azokat is belefoglalhatod ezekbe a napokba. So this you can do for one day, or you can do it for 2 days or 3 days in a row based on your strength. Úgyhogy ezt igazából csinálhatod 1 napig, vagy akár 2 napig, vagy 3 napig is maximum, attól függően, hogy milyen az erőd, milyen az ereje a testednek. It's our usual thinking that or concept that more is always better. Sokszor azt gondoljuk, hogy a több az jobb. Like if I do detox for 3 days, then my whole body is detoxified, but it's not necessary. Sometimes 1 day is also enough. Mondjuk azt gondoljuk, hogy ha 3 napig csinálom a méregtelenítést, akkor az egész testem megtisztul és méregtelenít, de sokszor elegendő az is, hogyha 1 napig ezt megcsináljuk rendesen. Another way of detoxifying the body is through fasting. Még egy dolog, ahogyan tudunk méregteleníteni, tudjuk a testünket méregteleníteni, az a böjtölés által. So fasting you can do once a week or once in 2 weeks. Úgyhogy böjtölhetsz például hetente egyszer, vagy 2 hetente egyszer. Based on your body type, whether you are Vata, Pitta or Kapha dominance, you have to decide which kind of fasting you are going to do. Attól függően, hogy milyen testtípusba tartozol, hogy Vata típus vagy Pitta vagy Kapha, másfajta böjtölésre van szükséged. If you are Kapha dominant, you can do whole day fasting, just staying on water. Hogyha Kapha típusú vagy, akkor a böjtölés napján akár teljesen étkezés nélkül is csak vízen böjtölhetsz. If you are Vata or Pitta dominant, then you will definitely need to include some kind of food, maybe some very light food or some fruits. Hogyha Vata vagy Pitta típusú vagy, akkor mindenképpen szükséged lesz arra, hogy egyél is, még akkor is, ha böjtölsz. Valami nagyon könnyű ételt ehetsz, vagy mondjuk gyümölcsöket. So here also doing in moderation is the key. Úgyhogy itt is fontos az, hogy mértékletesen végezzük ezt. And then some special recommendations for all the problems that you may be going through. És csak néhány javaslat még, különleges javaslat arra, hogyha valamilyen problémákon mentek keresztül, hogy akkor mit tegyetek. So what you can do is around 10 to 5 minutes before your meal, you chop a small piece of fresh ginger. Például étkezés előtt mondjuk 10-15 perccel egy kis darab gyömbért összevághattok. And then you can even crush it nicely. Még össze is lehet így nyomni, vagy így törni. Then you add a little bit of salt to it. Aztán egy nagyon kicsi sót hozzáteszel. Preferably Himalayan salt. Lehetőleg Himalája sót. And a few drops of lemon juice. Néhány csepp citromlevet. And you add 2-3 teaspoons of water to that mixture, and then you drink it. És aztán 2-3 teáskanál vizet hozzáteszel ehhez a keverékhez, és ezt megiszod. You can do it before your breakfast and before dinner. Ezt végezheted reggeli előtt és vacsora előtt is. And then you can do it for a week or 2 weeks. That much time is enough for you. És csinálhatod mondjuk 1 hétig vagy 2 hétig, ez ennyi elegendő lesz számodra. So this recipe will stimulate your digestive fire once again. Úgyhogy ez a recept, ez megint csak stimulálja az emésztő tüzünket. And it will help you to clear all that ama which you have been collecting because of the season. És segít abban, hogy megszabadulj attól az álmától, a méreganyagoktól, amit az évszak miatt magadba gyűjtöttél. Another thing I would suggest is taking 1/4 teaspoon of turmeric mixed with a little bit of honey in the morning before breakfast. Még egy dolog, amit javasolnék, az az, hogy egy negyed teáskanálnyi kurkumaport egy kis mézzel összekeverünk, és reggeli előtt ezt megesszük. This turmeric you should do if you have some symptoms of allergies. Ezt a kurkumás keveréket akkor
csináld, vagy akkor edd, hogyha valamiféle allergiás tüneteid vannak. Very important that you pay attention to your sleep hygiene also. Nagyon fontos az is, hogy az alvási higiéniára is odafigyeljünk. So that means at least 1 hour before you go to bed, you are not looking at any screens. Ez azt jelenti, hogy legalább 1 órával a lefekvés előtt már nem nézel semmiféle képernyőt. Then you can include some Ayurvedic routines like foot massage. Aztán belefoglalhatsz az estédbe ilyen ájurvédikus rutinokat, mint például a talpmasszázs. You can do yoga nidra. Aztán a yoga nidra gyakorlatot is végezheted. Or some simple breathing techniques like yogic breathing you can do before going to bed. Vagy például egyszerű légzőgyakorlatokat, mint például a jogikus légzés, ami lefekvés előtt kifejezetten jó. And going to bed at or before or around 10 p.m. is the best thing to do. És az a legjobb, hogyha le tudsz feküdni 10 óra körül, vagy kicsivel 10 óra előtt. Because if you go to bed later, then it brings down your immunity again. Mert ha később mész aludni, akkor az megint csak az immunrendszered erősségét gyengíti. If you don't have any allergy symptoms which bother you, then you're a lucky person. És hogyha nincsenek allergiás tüneteid, akkor szerencsés ember vagy. But you never know when you start reacting to these things. De sosem tudhatod, hogy mikor fogsz mondjuk elkezdeni reagálni ilyen dolgokra. So therefore Ayurveda says that when the season is changing, we have to follow the seasonal diet and lifestyle. Hogy éppen ezért az Ájurvéda azt mondja, hogy amikor változik az évszak, akkor mindig az évszaknak megfelelő étrendet és életmódot kell követnünk. And if you are having some symptoms like this, then I suggest that you should start working on it before the season starts. És hogyha vannak ilyenfajta allergiás tüneteid, akkor pedig azt javaslom, hogy már kezdj el ezeken dolgozni, azelőtt, hogy megkezdődik az a szezon. Like I had a client from Sweden, a very young girl, 17 or 18, something like that. Volt például egy kliensem Svédországból, egy fiatal lány, 16 vagy 17 éves. And she used to get very strong allergies in the spring season. És neki nagyon erős ilyen tavaszi allergiái voltak. So just before the season started, then we would plan some treatment for her. She would follow it and her allergy symptoms would be lesser. És azt csináltuk, hogy mielőtt még a tavasz megkezdődött, akkor bizonyos javaslatokat elkezdett követni, egy kezelési tervet, és ezáltal, amikor a tavasz beköszöntött, akkor az allergiás tünetei azok sokkal-sokkal jobban lecsökkentek. And then within 3 years, because every time we had to wait for that season, so within 3 years, all her allergy symptoms were gone. És 3 év alatt az allergiás tünetei teljes mértékben megszűntek, ugye mindig meg kellett várnunk a következő tavaszt, hogy újra előtte dolgozni tudjunk rajta. So if you have any questions, you can write them in the chat box or you can unmute yourself and then I will be answering those questions for you. Ha bármilyen kérdésetek van most, akkor nyugodtan írjatok a chatbe, vagy nyugodtan hangosítsátok fel magatokat, és kérdezzétek meg, és örömmel válaszolok nektek. Nekem lenne egy kérdésem, hogy azt mondtad az étkezésnél, hogy teljes értékű, tehát teljes kiörlésű gabonát együnk, de közben meg nagyon sok helyen azt mondják, hogy mivel az a teljes mag, az tele van mérgező vegyszerekkel, hogy akkor most hogyan étkezzünk? So her question is that you mentioned that they should eat like whole wheat grains, and she has read or heard somewhere that the whole grain contains actually a lot of toxins, and then we should avoid eating whole wheat things or grains. So what is it that we should do then? Like, is it okay to eat, or what should we eat then? Yes, so it's a very good question because nowadays there are two extremes. People, they are doing too much of whole grain, and there are people who are in extreme of
refined flowers? Hogy ez egy nagyon jó kérdés, mert manapság azt lehet látni, hogy kétféle véglet alakult ki, vagy kétféle végletet követnek az emberek. Az egyik az az, hogy mindenből teljes kiörlésű, meg ilyen teljes értékű dolgokat esznek, másik pedig az, hogy teljes mértékben finomított gabonákat fogyasztanak. So when we suggest or recommend the whole grains, then we have to make sure that they are not very much with all that husk. Like it should be in a good amount. It should not be too much, nor too less. Hogy amikor a teljes értékű vagy teljes kiörlésű gabonákat javasoljuk fogyasztásra, akkor arra oda kell figyelnünk, hogy ne legyen benne túl sok, de ne legyen benne túl kevés sem ez a gabonának a legkülső héja. Hogyha túl sok, az sem jó, ha túl kevés, vagy egyáltalán nincs benne a lisztben mondjuk, akkor az sem jó. For example, in India, we use the wheat, which is, of course, the outside husk is removed, but then the whole grain is as it is. And then that grain is milled, and then we use that flour for cooking our food. Például Indiában úgy használják mondjuk a búza szemet, hogy a legkülső héjréteg azt leszedik róla, és akkor úgy magában a búza szemet, az búza szemeket úgy örlik meg teljes mértékben, és akkor azt használják a főzésnél. So what you can do is you buy the teljes kiörlésű list, and then you sieve it a little bit, not with very fine mesh, and then you would be able to get a medium kind of list for yourself. Úgyhogy amit például csinálhatsz, az az, hogy veszel teljes kiörlésű lisztet, és mégis egy nem túl finom szitán átszitálod, és akkor a legnagyobb darabok azok már nem lesznek benne, és akkor azt tudod használni, akkor egy ilyen közepes mértékű teljes kiörlésű lisztet kapsz. Ja, köszönöm szépen. És még egyet kérdezhetnék el, hogy a vízivás, hogy akkor ti mit javasoltok, hogy körülbelül mennyi egy átlagembernek, egy 60-70 kilós átlagembernek mennyi a napi vízszükséglete, ami nem sok, nem kevés? So what is your suggestion in general for a normal person, like 60-70 kg normal person? How much is not too much of water drinking and how much is not too less? Yeah, so the good amount is what you said, nem sok, nem kevés. A jó adag, az pont az, amit mondtál, nem túl sok és nem túl kevés. So it depends on the season. Igazából évszaktól függ. Because if I say 2.5 liters is good for you, in summer you are thirstier, and then that would be too less for you. Hát ugye, ha mondjuk azt mondom, hogy 2,5-3 liter az, amit meg kell inni, akkor lehet, hogy nyáron szomjasabb vagy sokkal, és akkor az nyáron mondjuk kevés lenne ez a mennyiség. So I give usually two indications. One is that whenever you're thirsty, make sure that you're drinking water. Úgyhogy én igazából azt szoktam mondani, 2 iránymutatást, hogy az egyik az az, hogy amikor szomjas vagy, akkor mindenképpen igyál vizet. And second is that the color of your urine should not be dark yellow. It should be very faint or light yellow. És a második dolog pedig az, hogy a vizeletnek a színe az ne legyen egy ilyen nagyon erős, sötét, sárga szín, hanem egy nagyon halvány, sárgás árnyalatú legyen. Based on that, you can decide how much you need to drink. Úgyhogy ez alapján magadnak tudod ellenőrizni, meg eldönteni, hogy mennyi vizet kell. Jó. Nagyon szépen köszönöm nektek. Szívesen. Any other questions, anyone? Bármi más kérdés valakinek? Or then you can let me know how this whole session was for you. Hogyha nincs kérdésetek, akkor elmondhatjátok, hogy milyen volt ez az alkalom számotokra. What is the most important thing that you learned today, which was maybe eye-opener for you? Mondjuk mi a legfontosabb dolog, amit megtanultatok ma, és hallottatok, és mondjuk nagyon felnyitotta a szemeteket valamivel kapcsolatban. You can write or
unmute and say anything is okay. Úgyhogy írhattok a chatbe, vagy akár mondhatjátok is. So Amuka is writing that nice and compact. I like the fact that you mentioned not needed to go into extremes. One day is also good, sufficient for detox. Yes. Emőke már írt egyet a chatbe, hogy nagyon jó volt és összeszedett, és hogy tetszett az a tény, amit megemlítettél, hogy nincs szükség arra, hogy nagyon szélsőséges dolgokba menjünk bele, hanem akár egy napos méregtelenítés is megfelelő. A praktikus napi tanácsok nagyon hasznosak, még jött egy ilyen is. The daily practical tips are very useful. And yeah, if you are wanting to know more about these things, or if you want to get in touch with us, of course you have our email address, but you can also visit our website, which is in the name that we have written our name down. Ha szeretnétek még többet tudni ezekről a dolgokról, vagy szeretnétek kapcsolatba lépni velünk, akkor tudjátok az e-mail címünket is, amint kereshettek, illetve a weboldalunkat is felkereshetitek, ami a Zoom nevünk alján ott szerepel, www.zopebiri.com. I have recently written one article about or blog post about spring detox. There is one more recipe there that you can check. Nemrég írtam is egy blogbejegyzést a weboldalon, ahol pont a tavaszi méregtelenítésről volt szó, és abban van még egy kis recept, amit kipróbálhattok. Yes. And then I would like to ask you for one more thing. If you want me to talk about any specific topics which would interest you or people around you. És még egy dolog, amit szeretnék tőletek kérni, az az, hogy nyugodtan mondjátok, hogyha van valamilyen speciális téma, ami titeket érdekelne, vagy mondjuk a körülöttetek levő embereket érdekelne. And all this you can write here, like your feedbacks, your learnings, whatever I asked you now. You can write in the chat box now, or you can send us in an email immediately after this talk. Úgyhogy ezeket, amiket mondtunk, hogy a visszajelzéseteket a mai alkalommal kapcsolatban, vagy akár a javaslatotokat egy következő előadásra, ezeket megírhatjátok itt a chatbe, vagy akár közvetlenül most az előadás után írhattok nekünk egy e-mailt is. So thank you for joining. Úgyhogy köszönjük, hogy csatlakoztatok. And see you for the next session or talk. És találkozzunk a legközelebbi ilyen előadáson vagy alkalmon. Have a lovely evening ahead and namaste.